Sugár Péter vagyok. Kutyakiképzéssel foglalkozom, pozitív megerősítésen alapuló kutyaképzéssel. Próbálok most pár trükköt, tanácsot adni a kezdő kutyásoknak, illetve haladóknak is, akik még nem ismerik ezt a pozitív megerősítésen alapuló tréninget. A klikker az a pozitív megerősítésnek az eszköze. Többféle van belőle, többféle hangú, többféle kinézetű. Mutatok is párat, ezek így néznek ki. A klikkerezésnek az elmélete az még Pavlovtól ered. Ő ugye kitaláltott, tányért tologatott, meg lámpát kapcsolatot, csengőt nyomkodott veszettül, közben pedig mérte a kutyának a nyálát, hogy éppen mennyi csöpög. Miért nem fogunk csinálni a klikkerezés kapcsán, viszont az jó tudni, hogy lényegében azt csináljuk, hogy összekapcsolunk egy cselekedetet egy hanggal, és erre pozitív megerősítést adunk. A klikker nagyon egyszerűen működik, fogja az ember, ad valami feladatot a kutyájának, hogy ott jelen, megnyomja a klikkert, ez ad neki jutalomfalatot. Megint megnyomjuk, megint jutalomfalatot adunk. És mindenféle helyzetben, mindenféle testhelyzetben kipróbáljuk ezt a klikkerezést. A kutyának ebből az esik le, hogy a klikker után jutalomfalatot fog kapni. És innentől fogva lényegében bármit megmondhatunk a kutyának. Minden klikkernek más a hangja. Az alakja is ugye sokszor különböző, meg a színe, de az a legfontosabb, hogy a hangjuk is különbözik. Így a kutya meg tudja jegyezni a saját klikkerét, és tudja azt, hogy mikor szól neki a klikker, ezért, hogyha többen klikkerezünk egymás mellett, a kutya akkor is tudni fogja, hogy mikor szól neki ez a hang. A klikker egy nagyon hasznos tanítóeszköz, ugyanis anélkül vesszük rá a kutyákat olyan dolgokra, amiket meg szeretnénk, hogy tanuljanak, amit egyébként hagyományos képzésnél adott esetben nem lehet megtanítani, vagy nagyon nehéz megtanítani, vagy pedig nem pozitív megerősítéssel tanulja meg a kutya. Amit a kutya pozitív megerősítéssel tanul, az sokkal szívesebben csinálja, és öröm a kutya, és öröm a gazda számára, és az ilyen jellegű tanulás. Van pár dolog a klikkerrel kapcsolatban, amit el kell mondanom, hogy mit nem szabad a klikkerrel csinálni. Ez nagyjából 3 dolgot fog jelenteni. A klikker az nem behívó eszköz. Sosem használom a klikkert behívásra. Nem büntetem vele a kutyát, sem úgy, hogy megyek utána, hogy milyen rossz kutya, sem pedig úgy, hogy esetleg megpörgetem és hozzávágom a kutyához. Ami még fontos dolog, hogy a klikker az nem távirányító. Tehát nem kell rámutatnunk vele a kutyára, amikor éppen parancsot adunk neki. Ha így csináljuk és mutogatunk, akkor megmutatom, hogy mi lesz a sorsunk. Lényegében ilyenkor parancsot adunk a kutyának, és ha nem akarjuk, hogy bizonyos testjeleink parancsként értelmezzen a kutya, akkor ezeket a testjeleket el kell hagynunk. Legjobb dolog, hogyha a testünk mellett vagy a hátunk mögött fogjuk a klikkert, és így nyomjuk meg. Fontos még, hogy a klikkereknek a hangereje is más, de ez egyáltalán nem jelent problémát, a kutyának sokkal jobb hallása van, mint az embernek, meghallja ezeket a halkabb klikkereket is, sőt nagyon hasznos dolog, hogyha a kutyánk fél zajoktól, autózajtól, villámlástól, akkor is érdemesebb halkabb klikkert használnunk. Ugyanaz a hatása, mint a hangos klikkernek, ugyanúgy működik. Fontos az, hogy előtte be legyen kondicionálva a kutya, és tudja, hogy a klikker után jutalomfalatot fog kapni. Fontos dolog még, hogy a klikkerrel való tanításnál a kutyának 100%-ig biztosnak kell lennie abban, hogy a klikkelés után jutalomfalatot fog kapni. Éppen ezért, hogyha én rontom el a klikkelést, tehát adott esetben rosszkor, rossz időben klikkelek, akkor is jár a kutyának a jutalomfalat. Az adott pillanatot fogja lefényképezni. Ezt persze nem kell ide emelnünk a szemünk elé, meg nem is így működik, ugye, mint már átbeszéltük. De ettől függetlenül egy pillanatot fényképez le a kutyának az agyába, és arra fog emlékezni. Fontos dolog még, amikor klikkerrel tanítjuk a kutyát, hogy mindig jóval fejezzük be a gyakorlatokat. Mindig pozitív élmény maradjon meg a kutyában, mint utolsó feladat, és akkor sokkal szívesebben fogja a következőben is gyakorolni velünk ezeket a trükköket, feladatokat. Fontos még, hogyha egyszerre tanítok neki több trükköt, akkor a kutya össze fog zavarodni. Ráadásul nem is szabad a klikkert többször nyomkodni egymás után, mindig meg kell nyomni a klikkert, és utána megvárni, hogy a kutya elvegye a jutalomfalatot. Így lesz tiszta a kutya számára ez a tanítási forma.